Sziasztok, de Wilson vagyok, ez az első videó a YouTube csatornámon. Köszöntök mindenkit. Az első videóban War Thunderezni fogunk, úgy gondoltam, hogy ez a legideálisabb játék. Rainbow Six Siege-et akartam volna, de nem talált játékot, úgyhogy le kellett mondjak róla. Így arra jutottam, hogy így első körben megnézzük akkor a War Thundert, ugyanis ezzel szoktam mondhatni a legtöbbet játszani mostanában. Talán egy picit lejjebb veszem a hangerőt, mert nem tudom, ez lesz az első ilyen teszt is, hogy funkcionálnak a dolgok. Márhogy a hangom, meg a játékbeli hang. Úgyhogy ezt is megnézzük ebben a videóban. Én az oroszokkal fogok játszani, egy T-80 UE1-es tankkal fogom csapatni így első körbe. Illetve én már kigyűjtöttem ugye a 100 XP-ből fejleszthetős tankot az oroszoknál, de fogok játszani Amerikával, németekkel, és minden egyéb mással is, mert szerintem elég jól haladok az összessel. Nem tagadom, költöttem is a játékra, tehát ezt lehet látni főleg Amerikánál, ezt is majd megnézzük, de ebben a videóban az oroszokkal fogunk játszani, mert én úgy gondolom, hogy ebben a... Hát nem tudom, hogy szokták ezt mondani, én úgy szoktam nevezni, hogy tier, vagy harci minősítés magyarosan. 12.0. Ez egy elég erős tank, én úgy gondolom. Tehát nem nagyon szoktak kilőni. Remélem ez most így is marad az első videóra. Ezúton is szeretném megköszönni mindenkinek, aki rákattintott erre a videóra, hogy akár csak egy picit is bele lessen. Ez voltam az első videó, és nagyon-nagyon kíváncsi leszek, hogy mennyire lesz ez kelendő. Megyünk és meglátjuk, mit alkotunk az első gémbe. Lehetőség szerint nyerni fogunk, természetesen. Elmegyünk itt a pálya szélén. Fenébe. Sajnos eltalált, és az egyik emberemet kilőtt. Most az eset kilőtték, jó? Nem baj, ez nem volt túl jó ötlet részemről, nem baj. Egyébként nem szeretem azokat a pályákat, amikben ilyen nagyon messze vannak a foglalópontok. Ez most távolságügyileg jó, viszont maga a map nekem annyira nem tetszik egyébként. Tehát szerintem ennél sokkal jobb pályák is vannak. Lehet, hogy megint nagyon előre mentem. Ez okozza majd a vesztemet. Hát elég nyílt terep van előttünk. Azt valószínűleg én semmisítettem még meg. Tervezetten elfogadom a pontot, és megyek az ellenségek a kezdőhelyére. Hát, ha tudunk egy-két embert levadászni állóról. És túl rossz a helyzet, de olyan jónak sem mondanám. És az lenne jó, ha itt én megállnék, és le tudnánk vadászni egy-két szemét. Csapattársam meghalt. Füstölve van a terep. Most tudom, hogy mi lenne jó a döntés. Talán egy kicsit hátultolatom. Fura mód, hogy nincsenek arra emberek tankok. Nem tudom. Ó! Ojoj!
voltam jó helyen, sajnos. Hoppá. Na jó, hát akkor menjünk még egy csatát. Megpróbálkozunk még egy új nap. Új nap, új kezdet. Oda megpróbálok át. Megvan rá könnyűrözés, hogy leszed meg. Be kell próbálkozni. Hoppá! Hát ezt nem így terveztem. Jaj. Nem jött össze valami szépen. Hát az pont elbírt lőni közben. Nem baj, a nagy veszteség még nem ért. Sajnos, hát ott ketten is vannak a fenébe. Nem tudom, látjátok, hogy a bal felső sarokból ott állnak ketten. Hát... jó döntés itt most kinézni. Hallom, itt van már. Sőt, most nézem a térképet jobb oldalt, hogy konkrétan megöltünk mindenkit szinte. 2 ember maradt életben. Ez szerintem lerohadtuk őket, szó szerint. Látom, és kiesett a sorból. Hát egyet
Egyetlen egy ember maradt, ő repülőből ugrik ki jelenleg, vagy már újra élet. De gyanítom, hogy amint leérkezik, leteleportál, leszpónol ki, hogy szokta mondani. El lesz távolítva az élők sorából. Úgy látom, le is élet, mert valaki harcol. Na, ott is kollega. De még spawn védelem alatt van. Meg is kaptuk a meccs végi jutalmat. Hát köszönöm szépen mindenkinek, hogy megnézte ezt a videót, és mint említettem már korábban, majd a véleményeket fejtsétek ki, hogy mit ajánlotok még, illetve hogy milyen játékokról legyen tartalom. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, sziasztok, sziasztok!